Sziasztok! A mai nap számomra egy felettébb különleges nap, mert életemben először, mióta vállalkozó vagyok, az a megtiszteltetés ért, hogy ajándékot kaptam egy másik cégtől, hogy egyébként akivel van egy együttműködésem, hogy mutassam be az ő termékeiket, és mondjam el róluk a teljesen őszinte véleményem. Az ajándék az 2 darab láncfűrész. Az egyik az egy RP Rival Pro RPC 2630-as, a másik, mint látjátok, egy RPC 6250-es. Hát én most kibontom ezeket a dobozokat, összerakom a gépeket, és lássuk, hogy ezek mit mutatnak, és hogy néznek ki. Na hát itt volna a 2630-as egykezes láncfűrészünk. Ugye őt így kapjátok a csomagban, teljesen összeszerelve, vezetővel, egyébként egy jó minőségű vezetővel és lánccal. Ugye állítható az olajzása. Én ezt a típust egyébként legtöbbször alpin favágóknál szoktam látni. Látjátok, ehhez is van válpánt, rugóval rezgést csillapítva. Egyébként így fogásra, tapintásra egy ilyen nagyon kezes kis ergonomikus gépnek tűnik. De viszont lesznek róluk tesztvideók is, ahol élesbe fát döntünk vele, fát fogunk vele kuglizni, megnézzük, hogy mit tudnak, úgyhogy tartsatok velünk, mert lesznek ilyen videók is. De most nézzük a nagy láncfűrészt. Mint látjátok, ebben a hatalmas nagy dobozban egy nagy láncfűrész bújik. Ő is egyébként egy ilyen eléggé kezes kis gépnek tűnik. Őt ugye Oregon lánccal, Oregon vezetővel kapja az ember. Ugye ő is állítható olajzású, tehát ez is egy nagyon kezes gépnek tűnik. Itt Attila barátom vásárolt egy ingatlant, úgyhogy nála lesznek ilyen kis fadöntögetések, meg ilyenek. Megnézzük, hogy mit tud a gépezet. Illetve édesapámhoz megyünk, aprítunk neki egy kis tűzifát. Egy pár köbmétert megnézzük, hogy mit bír, milyen a fogyasztása, minden egyéb más. Leteszteljük rendesen. Én így akarok gépet tesztelni, nem laborkörülmények között, úgyhogy ha érdekelnek hasonló tartalmak, akkor iratkozzatok fel. Köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!